Questor ügy nyilvánvalóan most mindenkit ez foglalkoztat, és most, amikor ez a felvétel készül péntek délután, még nem teljesen egyértelmű a kronológiai sorrend sem, úgyhogy tegyük először rendbe a dátumokat. A legfrissebb délutáni hírek szerint február 25-én volt az a kormányülés, amikor Orbán Viktor egy nappal a Budakest bedőlése után azt mondta, hogy vizsgálja meg minden minisztérium, hogy vannak-e állami pénzek más brókercégeknél, és amennyiben igen, akkor vegyék ki. Ez így volt. Hát először is az egy jó mondat, hogy tegyük helyre a kronológiai sorrendet. Egyébként ez ugyan nem friss hír, csak most kapta fel a sajtó, mert már többször elmondtuk, hogy a Budakest bedőlése utáni kormányülésen történt mindez, és ugye most a sajtó beazonosította, hogy ez 25-én történt. Hogyha a kronológikus sorrendet akarunk nézni, így van, 24-én bedőlt a Budakest vezető brókercég, ugye ennek megvolt a maga sajtóvízhangja. A miniszterelnök a másnapi kormányülésen egy jelentést kért, egy beszámolót, egy helyzetképet a nemzetgazdasági minisztertől, aki ezt megtette. Ezek után a kormányülésen releváns helyzetértékelésként felmerült az, hogy ugye a törvények alapján a költségvetési soron szereplő intézmények, a költségvetési soron szereplő hivatalok, azok ugye kötelesek állampapírban az államkincstárnál tartani a pénzüket, de a költségvetési soron nem szereplő állami tulajdonban lévő gazdasági társaságok, praktikusan a minisztériumok háttérintézményei is még sorolhatnám, nem. Hogy ott minden rendben van-e, és hogy a miniszterek nézzék meg a hozzájuk tartozó ilyen területeken, hogy van-e bármelyik intézmény, amely ilyen típusú bizonytalan helyzetben lévő cégnél tartja a pénzét. A bizonytalan helyzet alatt azt kell érteni, hogy a nemzetgazdasági miniszter arról számolt be, hogy a Budakestnél megtalálható anomáliák nyilvánvalóan hatást fognak gyakorolni erre a piacra. Ezért mondta a miniszterelnök, hogy ezt nézzék meg. Ez egyértelműsíti azt a helyzetet, hogy a Questor bedőlését megelőző közel két héttel korábban utasította a miniszterelnök erre a minisztereket. Ugye azért is fontos, mert korábban a kormány részéről már a március 4-e is elhangzott, hogy az a kormányülés volt, akkor ezt most pontosították. Azt pontosítsuk, az nem a kormány részéről hangzott el, az a sajtótalálgatás volt, március 4-én nem volt kormányülés. A kormányülések február közepe és március közepe között úgy néztek ki, hogy volt február 18-án kormányülés, 25-én kormányülés, és az azt követő kormányülés az március 11-én, két nappal a Questor bedőlése után volt. De akkor ezek szerint 25-én Orbán Viktor már azt az utasítást is kiadta, hogy ahol brókercégnél állami pénz van, azt onnan vegyék ki. Azt a világos feladatot adta a miniszterelnök a minisztereknek, hogy mivel az államháztartási törvény nem szabályozza az állami tulajdonban lévő gazdasági társaságokat, de a Budakest botrány megmutatta azt, hogy ez egy igenis veszélyes terület, hogyha véletlenül ilyen területen lenne közpénz vagy közvagyon, hiszen a közpénzből vásárolt állampapír is annak számít, akkor azt oldják. Tehát akkor ez már utasítás volt. Ehhez képest március 9-én kapta meg a külügyminisztérium háttérintézménye, a Kereskedőház, azt a 3,8 milliárd forintot a sajtóhírek szerint, amit egyébként állampapírban tartott ott és készpénzben kapta meg. Mi tartott ennyi ideig? Ezt nyilvánvalóan a külügyminisztériumtól meg az összes tárcától kell megkérdezni, azért nem egy pillanat, az a minisztériumoknak rengeteg háttérintézménye van, rengeteg háttérintézménynek nyilvánvalóan ezt át kell tekintenie, valószínűleg ez is időt vett igénybe. A lényeg az, hogy ezek a tárcák, nyugodtan mondhatom, hogy a tárcák nagy többségének háttérintézménye semmilyen formában nem voltak érintve. A tegnapi sajtótájékoztatón világossá tettük Lázár Jánossal, hogy egy összefoglalót készítünk a sajtónak avval kapcsolatban, hogyha esetlegesen más tárcák is érintve voltak, és amiben ez elkészül, akkor nyilvánosságra is hozzuk, valószínűleg a jövő hét első felében. De minden minisztérium azt a feladatot kapta, hogy a háttérintézményének nézzen utána azt, hogy ez mennyi időbe került, és mennyiben nem. Az a lényeg, hogy ezeket a lépéseket meg kellett tenni, mert a közpénz az köztulajdon. Hogyha ezt a lépést nem tették volna meg, akkor minden adófizető kárvallatja lett volna ennek. Csak nyilván ön is tudja, hogy a látszat az rettenetesen rossz, hiszen a sajtóban megjelent információk alapján március 8-án mondta azt Alsó Csaba a munkatársainak, hogy Orbán Viktor tájékoztatni fogja, és segítséget kér, mert bajban de van ez a cég. Ugye tudja, hogy és 9-én vette ki a külügyminisztérium háttérintézménye ezt a pénzt. Amit ön mond, az alátámasztja azt, hogy nem lehetett bennfentes kereskedés. Mert ön most azt mondta, hogy Alsó Csaba azt mondta 8-án, hogy 9-én fogja a miniszterelnököt tájékoztatni. Egyébként azt nem mondta, hogy 9-én fogja egyébként. De március 9-én tájékoztatta, a Alsó Csaba levele egyébként itt van nálam, március 9-i dátummal érkezett meg a miniszterelnök. Elhozta a levelet? Elhozta még. Meg is mutatja nekünk? Természetesen megmutatom.
fel is olvassa, hogy mi hát van. Hát fel nem olvassa, mert két oldal is, gondolom, a műsoridő szűkössége nem engedi meg, ráadásul ez két ember. Hát szerintem mi megvárjuk a ráadásul ez a miniszterelnök úrnak írt levél, tehát felolvasni nincsen lehetőségem, de meg tudom mutatni, Questor fejlécén, és a lap alján ott látható a dátum, március 9-e. Értem, de éppen ezért nem mindegy, hogy mikor jelezte a külügyminisztérium háttérintézménye a Questor felé, azt hogy kéri ezt a pénzt. A sajtóban az jelent meg, hogy aznap 9-én, ami azért is érdekes, mert hogy más kisbefektetők, meg nagyobb befektetők is már az előző hét végén csütörtök pénteken kérték volna a pénzüket, és nem kapták meg. Én ezt nem tudom ennek megmondani, hogy mikor jelezte, ezt a Questortól kell megkérdezni. Azt, hogy mikor jelezte a külügyminisztérium, azt a külügyminisztérium nyilvánvalóan nyilvántartja, egész pontosan ugye a kereskedőházról beszélünk, ami egy önálló gazdálkodási háttérintézmény, önálló gazdasági társulás. Azt, hogy a többi minisztérium hogyan járt el, azt könnyebben meg tudom önnek mondani. Hány többi érintett minisztérium lehet? Értem, hogy később fognak egy teljes képet nyilvánosságra hozni, de egyelőre azt se tudjuk, hogy van-e a külügyminisztériumon kívül még egy érintett minisztérium és még egy érintett háttérintézmény, és a Questoron kívül még egy érintett brókercég egyáltalán. Hát érintett brókercég miben? Hogy ott lett volna állami ja, értem, pénz, azt hittem abban, hogy esetleg meginok. Hát azt nem tudom önnek most megmondani, mert mi bekértük a tárcáktól, majd én is akkor fogom látni, amikor ezek megérkeznek. Tehát egyelőre azt sem tudja, hogy van-e egyetlen egy még a külügyminisztériumon kívül, illetve egyetlen egy brókercég még a Questoron kívül, amelyik érintett lenne? Hát nézze, nem tudom megmondani. Azért mondtam azt, hogy felelős tájékoztatást akkor tudunk adni, amikor megjön minden minisztériumtól ez a papír, és akkor nyilvánosság elé hozzuk. Arról van tudomása, hogy gyakorlat volt-e ez, akkor most beszéljünk konkrétan a külügyminisztériumról, hiszen arról tudunk egyelőre, hogy ennél a tárcánál gyakorlat volt a megelőző időszakban, mondjuk Martoni János külügyminisztersége alatt, vagy kifejezetten Szijjártó Péter időszakához datálható ez a brókercégekhez hát, való gyakorlat? Ugye azt hiszem, hogy a sajtó is megírta, hogy a Questorhoz 2013-ban kerültek ezek a magyar állampapírok. 2013-ban nem Szijjártó Péter volt a külügyminiszter, ráadásul a kereskedő... De Szijjártó Péter a külgazdaságért igen, de ráadásul a kereskedőház a Nemzetgazdasági Minisztériumhoz tartozott akkor. Tehát nem a külügyminisztériumhoz és nem Szijjártó Péterhez. De Szijjártó Péter államtitkárságát és azt az időszakot, amikor a külgazdaságért ő felelt, ezt megelőző időszakban tartottak minisztériumi háttérintézmények a Questornál pénzeket? Pont erre szolgál az a adatbekérés, amit a miniszterelnök úr felhívása indított el, és aminek az adatbekérés következtében a jövő héten valószínűleg az eredményét is látjuk, hogy a tárcák beszámolnak arról, hogy a háttérintézményt tartottak-e, mert a tárcáknak ugye az államháztartási törvény. Ezt értem, erről beszélt. De a háttérintézményeknél is azért szeretném megjegyezni, hogy itt is arról beszélünk, hogy magyar állampapírban tartották ezt a pénzt. A magyar állampapírért pedig az államkincstár felel, és az államkincstár vállal garanciát. Hát igen, csak hogy most például az derült ki abból, hogy készpénzben kapta vissza a kereskedőház ezt a pénzt, hogy valószínűleg abból nem is jegyeztek, vagy nem az idő egész részében jegyeztek államkötvényt. Ez készpénzben használhatta a Questor, forgathatta ezt a tőkét, vagyis felhasználta a csaláshoz, vagyis az adófizetők pénze áttételesen egy csalást tett lehetővé. Sőt, még azt is lehet mondani, hogy egy régóta folyó pilóta játék talán hamarabb bedőlt volna, hogyha nincsen az a 3,8 milliárdnyi közpénz, és lehet, hogy több is, ami legalábbis meghosszabbította egy idővel azt, hogy ez a játék folytatható legyen. De ha ezt a logikát magamévá teszem, amit ön mond, akkor azt a kérdést teszem föl önnek, hogy vajon 3,8 milliárd segítette elő ezt, vagy 17 milliárd inkább, amit a szocialista kormány alatt kapott a Questor, nem oda helyezett állampapírban, hanem kölcsönként, oda befolyósított készpénzként. Ráadásul úgy, hogy a szocialista kormányok alatt még ingatlan fedezetet és semmi más nemű fedezetet nem kértek emiatt. Ez a 17 milliárd az ETO fejlesztés volt? Ez a 17 mondod? Milliárd a Magyar Fejlesztési Banknak a Gyurcsány kormány alatt a Questornak adott kölcsöne, ebből sok mindent fejlesztett a Questor, nem tudjuk pontosan, hogy mibe ölt ezt a pénzt. Én úgy tudom, hogy többek között a győri ETO fejlesztés többek volt ez között. A pénz, amit egyébként már az Orbán kormányban adtak át nagy büszkeséggel, és nem mondta akkor senki, hogy ez hiba lett ez volna. Ez nem igaz, ugyanis az Orbán kormány alatt pontosan a kormányváltás után vizsgálat is indult a Fejlesztési Bankban, és az Orbán kormány
érte el azt, hogy a 17 milliárd mögé fedezet kerüljön, és akkor került be az Etópark, mint ingatlan, akkor kerültek be szállodák, és ma az állam, az állami veszteségét csak azért tudja valamilyen módon és valamilyen szintig jóváírni a 17 milliárd kárára, mert 2012-ben az Orbán kormány alatt, a korábban a szocialisták által elmulasztott helyzetet orvoslandó, bekerültek ezek ingatlan fedezetként. Azért elég nehéz ezt az egészet egy szocialista broker botrányként beállítani, miközben a személyi összefonódások és a sajtóban ezerszer megírt szálak sokkal inkább a Fidesz legfelsőbb köreihez kötik a Questor vezetést, és azt a konkrét döntést is nyilván az önök idejére esik, ezt ön sem tagadja, hogy állami pénzek menjenek, most csak a külügyéről tudunk, lehet, hogy máshonnan is, a Questor kötvényeibe, illetve a Questor vállalkozásába. Ezt tegyük helyre. Egyetlen egy fillér nem ment Questor kötvénybe állami pénz. Nem kötvénybe, a Questorhoz ment ez a pénz. Nem ment a Questorhoz. Értékpapír kezelés. Ez azt jelentette, hogy deponált állampapírokat a számláján. Semmi más nem történt. És az előbb beszéltük meg, hogy mégsem ezt tette a cég, tehát még ha de ez is volt a szándék, hogy állampapírot jegyezzenek belőle a Questor pénzügyi vállalkozásán keresztül, ez a pénz végül is egy csalóvállalkozásba került. Tehát a kérdés az, hogy hogyan tehette egyáltalán a minisztérium háttérintézménye, és mennyire volt ez előkészítve, mennyire volt megpályáztatva, hogy pont ehhez a pénzügyi vállalkozáshoz kerüljenek pénzek, vagy rajtuk keresztül jegyezzék, amikor ugye most már egyre másan nyilatkoznak a szakma képviselői, állítólag szakmai körökben szélesen tudott volt, hogy ez egy megbízhatatlan vállalkozás. Ha az ember ránéz a főbb pénzügyi mutatókra, akkor látszott, hogy egy instabil pénzügyi konstrukcióról volt szó, és az ember azt gondolná, hogy ha egy ilyen döntés megszületik, akkor egyrészt pályáztatnak, másrészt ellenőrzik, még pluszban kiemelten auditálják azt a céget, ahova a közpénz kerül. Ez megtörtént? Azt gondolom, hogy gyakrabban kell ide járnom, mert olyan kérdéseket kapok, amik eleve megoldják a kormányzat problémáját. Én azt kérdezem, hogy ez megtörtént. Ugyanis mit mond a piac? Épp ma olvastam a piacon egy másik befektetési háznak a vezetőjét avval kapcsolatban, hogy az államnak kéne helytállnia, mert ilyen esetekben az egyébként becsületesen dolgozó piac, aki nem tudott semmiről, ő meg épp most mondja, hogy a piacon köztudott volt ez, miért nem léptek fel ellene? A saját nem az ő dolguk, felügyeleti joga nem a versenytársaknak van. Felügyeleti joga nem a versenytársaknak van, de pontosan úgy, ahogy a egyéb dolgok területén is, a felügyelet is az információit formálisan és informálisan erről a piacról szerzi. Ezek az emberek akkor úgy látszik szemet hunytak ezek fölött, a problémák fölött. Ugyanebben az interjúban Jaksi Györgyre gondol, ő mondta el a Magyar Narancsnak azt is, hogy a piac szereplői, és egyébként mindannyian adófizető polgárként, pénzt fizetünk azért, adó az ő esetükben még külön adók formájában is, hogy működjön, az állam által működtetve legyen egy felügyeleti rendszer, és az államnak, illetve most már a jegybanknak a dolga az, hogy egyrészt kontrollálják a piacot, megelőzzék az ilyen csalásokat, és ha csalás történik, azt felderítsék. Az, hogy ez ilyen hosszú időn keresztül folyhatott, ez több kormány felelőssége, nem utolsó sorban két Orbán kormányé, nem a piaci versenytársaké. A két Orbán kormány alatt a 10 és 14 között itt érti? Mert azért azt világosan kell látnunk, hogy ugye az a kritika, amely a felügyeletet, vagy az összevont felügyelet és jegybankrendszerét érinti, az azért érdemes mondjuk vizsgálatra, mert az összes olyan intézkedés, amely ezeknél a cégeknél, a Questornál, vagy akár a Budakesnél is jóvá hagyta azt, hogy minden rendben van náluk. 2008-ban, 2009-ben, sőt a Bajnai kormány alatt, még az ügyvezető kormány alatt gyorsan elrendelt utolsó vizsgálat is, az még a külön választott, külön felügyelet, külön jegybank. És az összes ilyen bebukás, az összes ilyen lelepleződés pedig az összevont alatt történt meg. Például megnézték-e azt, hogy jutalékot kapott-e valaki azért, mert hogy elvileg a piaci céghez és nem az államkincstárhoz visz valaki akár állami pénzt, akkor jár érte, hogy a Questorba mentek. Hát nyilvánvalóan ez a felügyelet dolga, de kizártnak gondolom, hogy olyan típusú jutalékosztás történt volna ezeken a területeken, saját magam nevében tudom ezt mondani, de ez a felügyelet, ez nem a kormányzat dolga. Ez a felügyelet dolga. Most már, hogy botrány van, és önök nyilván pontosan tudják, hogy ez politikailag is rettenetesen azért van botrány, mert mind a Budakesnél, mind pedig itt nagyon határozott fellépése volt a felügyeletnek.
Nem tudom, hogy határozott fellépésnek nevezhető-e például az, hogy Tarsoly Csaba csak tegnap került előzetes letartóztatásba, eddig már a sajtó és az ellenzék hangos kiabálásától kísérve még csak meghallgatva sem volt, miközben nyilvánvaló volt, hogy csalás történt, és az is, hogy ő lehet a végső felelős, hiszen övé a cég. Egyrészt egy kicsit olyan az érzésem ilyenkor, mint a klasszikus vicc, hogy sapka van rajta, vagy nincs rajta sapka, mindenképp megverik. Ugyanez az ellenzék, hogyha a kormány nyomást próbált volna gyakorolni az igazság szolgáltatásra, akár a bíróság, akár az ügyészség irányába, akkor meg jogállamért kiáltott volna. A miniszterelnök úr világossá tette minden megszólalásában, hogy azok, akik az embereket átverve gazember módjára csaltak és loptak, azoknak minél hamarabb bilincsben a helyük. Most mégis feltűnő, hogy a Budakesnél sokkal hamarabb megtörténtek ezek a kihallgatások. Ilyen egy jogállam, nem? Van, amelyik gyorsabban kiterül? Itt ez meglepően lassan, de egyébként politikai nyomás volt, hiszen Rogán Antal éppen aznap mondta, hogy szerinte itt lenne az ideje annak, hogy erőteljesebben lépjenek fel a nyomozóhatóságok, amikor ez meg is történt, tehát nem idegenkednek az ilyesmitől. Igen, de azért jogállamban élünk, tehát amiket ön kérdez, az a bíróság és az ügyészség területén pattog. Az, hogy a rendőrség végzi a munkáját, ott is nagyon határozottan egy jogállamban és Magyarországon is körbe van írva, hogy milyen lehetősége van egy kormánynak és egy kormányfőnek, ezeket nem lehet átlépni, akkor sérülne a jogállam, hogyha egy kormány vagy egy kormányfő számon kérni ezt. Akkor mondjuk azt, hogy minimum a látszat nagyon rossz, hogy Tarsoly Csabának, akiről tudjuk fényképekkel dokumentálva, hogy jó kormányzati kapcsolatai voltak, ennyi idő állt a rendelkezésére. A korábbi kormányokkal kapcsolatban is. De most önök vannak kormányon, tehát és nyilván el is vitték önnek... őt, míg korábban nem. Tessék? El is vitték őt tegnap, míg korábban nem. Na de hát úgy dölt össze ez a vállalkozás, hogy ő már maga öncsődöt jelentett, tehát nem volt tovább tartható. Lehet, hogy nem teljesen függetlenül a Budakesh helyzettől, hiszen a piramis játék tényleg összedőlt. Nem arról van szó, hogy teljesen gyanútlan lett volna mindenki, amikor egyszer csak a felügyelet leleplezte ezt az óriási csalást. Minden, ami a kormány számára kínos információ ebben az ügyben, egyet az mondja. A sajtóban jött ki. Például az, hogy egyáltalán a külügyminisztérium egyik háttérintézménye pénzt tartott a Vesztorban. De miért lenne kínos az, hogy ott tartotta a pénzt, mikor jogszabályi lehetősége önök volt rá. Mikor tervezték a sajtót, vagy a nyilvánosságot tájékoztatni miről? Erről? Miről? Arról, hogy állami pénz is volt a Questorban, amit hát még idejében sikerült tájékoztatta, kérni. Miután ez megjelent a sajtóban? Igen, de azért ne keverjünk két dolgot össze. A miniszterelnök nem azt mondta, hogy a Questorból kell kivenni. A miniszterelnök azt mondta, és legyen ez világos, a Budakesh botrány után, hogy ebből a szektorból, és én meg is magyarázom ennek, hogy miért. Ez a kormány az egész pénzügyi rendszerben rendet kíván tenni. Az egész elmúlt 4 éve erről szólt. Először is rendet tett a banki szektorban. Azt az igazságtalan terméket, amit devizahitelnek hívunk, azt lényegében 4 év alatt, de kivezette. Rendbe tette a banki szektorban az igazságtalan egyoldalú szerződések kérdését. Létrehozta azt a fair bank rendszert, ami a banki elszámoltatáson alapul, és ebben meg is tudott állapodni a bankszektort képviselőivel. Mindeközben rendbe tette a takarékszövetkezeti szektort a takarékszövetkezeti integrációval. Ez a harmadik terület maradt a pénzügyi területen, az úgynevezett befektetéseket kezelő broker cégeknek a átláthatóságának a vizsgálata. Ez egyértelműen az összevont jegybank és pénzügyi felügyeletnek a feladata. Miért gondolhatta Tarsoly Csaba, hogy ő személyesen a miniszterelnöktől fog segítséget kapni ebben az ügyben? Milyen közvetlen jó viszonyban kellett, hogy legyen ahhoz, hogy ezek szerint két levelet is írhasson neki, amit közvetítők nélkül közvetlenül eljutatosan. Milyen alapján mondjuk ezt a két levelet? Az Index írta azt, hogy két levél van, ő negyet mutatott nekünk, ezek szerint egy levél van? Egy levél van, az Index már nagyon sok mindent írna, amelyik valósághoz semmi köze nincsen. Az Index írta azt is, hogy ha jól látom, hogy március 4-én egy háttérbeszélgetésen hallotta előre a cégek nevét. És akkor miért nem jött a napvilágra ebben? Miért 20 nap múlva jelentette ezt meg? Nyilván azért, gondolom én, hogy? Mert hogy később volt ennek az egésznek jelentősége a számukra, hogy a Questor botrány egyet maradjunk tagad. Maradjunk abban, hogy egy levél volt, és a helyi megnézhetném értéken... Megnézhetném ezt az egy levelet még egyszer? Az előbb nem adta a kezembe, úgyhogy azt én nem láttam, hogy... problémám, hogy a kezem önkezében parancsol. Köszönöm szépen, tehát tisztelt miniszterelnök úr, így kezdődik a levél. És március 9-ére van valóban dátumozva. 14 nappal azután, hogy a miniszterelnök elrendelte azt, amiről beszéltünk. Itt egy megoldást próbál Tarsoly Csaba arra írni, hogy lehetne megmenteni őket. Az első oldalon tájékoztatja a miniszterelnököt, hogy mi történik a Questorral, és a másik oldalon így van, javasol egy megoldást. Igen, semmi azt mondja, hogy azt írja, hogy öncsődöt akarnak jelenteni, és...
azt, hogy 300 milliárd forint jövőértékű meglévő ingatlanok és befektetések vannak, és egyéb... Mind a ketten tudjuk, mi az a jövőértékű, ugye? Jövőértékű, azt gondolom, hogy egyszer... megvalósul, hát, akkor igen. lesz értéke. És azt írja, hogy ezzel elkerülhető lenne 50 ezer ügyfél megkárosodása, 800 munkahely megőrizhetővé, a pénz- és tőkepiac iránti bizalom szintén megőrizhetővé válna, hogyha... De ugye mi a lényeg a levélnek? Egy. Hát inkább felolvasnám itt ezt a bekezdést, amiben benne van. Hát de mint említettem, erre nem vagyunk feljogosítva, hogy egy ember által a miniszterelnöknek írt levelet így felolvasunk. Egy pénzügyi konstrukciót javasol. Igen, de az első oldal sokkal érdekesebb, abban világossá válik, hogy akkor tájékoztatja először, első formában, mert amikor ott le vannak írva, az világosra teszik, hogy nem volt előtte másik levél. Hiszen ott számol be arról, hogy be akar számolni arról, hogy mi a helyzet a Questor kapcsán. Ez az egyik. A másik, világossá teszi a dátum, hogy akkor jutott el a levelet a miniszterelnökhöz, amikor a jegybankba bejelentette azt, hogy milyen problémái vannak. Világossá teszi azt, hogy a miniszterelnök semmilyen lehetőséggel nem bírt, hiszen a levél elolvasásakor már a sajtó tele volt a Questorral kapcsolatos problémákkal. Tehát az egész, amit a sajtó egy része, illetve az ellenzék állít, bennfentes kereskedésről és egyéb ilyen típusú problémákról, alaptalan, rágalom és lényegében hát politikai szándék vezérli. De hogyha ez így volt, és már nem lehetett megállítani... Mi alapján kérdőjelezzük meg, hogy de hogy ez így volt. Nyugodtan mondhatjuk, ez így volt. Ha az úgy volt, hogy 25-én már a miniszterelnök elindította azt a folyamatot, hogy kivegyék a pénzeket többek között a Questorból is, és nem kifejezetten a Questorból, ugye mondják, hogy más cégek is érintettek. Tehát lehetnek a miniszternek azt indította el, hogy minden olyan háttérintézményből, ami nem... Értem. A költségvetési soron. Értem, de akkor visszatérnék arra a kérdésemre, amit már az elején is feltettem, hogy ez hogy miért tarthatott ilyen sokáig, hogy csak március 9-én jusson el oda a külügyminisztérium, hogy ezt a pénzt meg is kapja, illetve ki is kérje? Nyilvánvalóan rengeteg háttérintézmény van, rengeteg háttérintézményt kellett megtekinteni, átnézni, és az is elképzelhető, hogy hamarabb bejutottak ide, ezt a külügyminisztérium megfelelő beosztású embere meg tudja ennek mondani, de ez egy folyamat. Egész pontosan idáig tartott. Van olyan, nyilvánvalóan olyan lehetőség, hogy lehetett volna hamarabb, van olyan lehetőség, hogy lehetett volna később, ezt most nem tudjuk megmondani. Meg tudjuk-e mondani, vizsgálják-e, hogy elképzelhető, hogy például az döntötte be a Questort, hogy állami pénzeket kivettek belőle? A Questort az döntötte be, hogy gazemberek, szélhámosok vezették. Ez az, ami aztán a botrányban kiderül, de az, hogy ilyen hirtelen volt az összeomlás, annak lehet, hogy az is az egyik oka volt, hogy de nagyon hirtelen. Az nem lehet az oka annak, hogy közpénzt valaki kivesz onnan, és megmenti a közpénzt. Ez nem az oka. Az az oka, hogyha nincs kellő fedezet. És a kellő fedezet hiánya az a szélhámosok és a gazemberek okán van. És nem azért, mert az állam egyébként a miniszterelnök határozott kérésére úgy járt el, hogy egy bizonytalan álló területről kimenti az emberek közpénzét. Csak hát most annyit tudunk, hogy 3,8 milliárdot a külügyminisztérium intézménye biztos, és majd megtudjuk, ha minden igaz, jövő héten lehet, igen, hogy még többet, más minisztériumok háttérintézményei is hirtelen egy napon kivontak ebből a rendszerből. A kérdést pedig úgy tették fel önöknek, az ellenzék is, a sajtóban is számtalan ember, hogy nem felelőtlensége az, hogy amikor a kormány megtudja, hogy valahol baj van, vagy baj lehet, és 9-ére egyébként erről már egész pontos információk voltak, pont hiszen akkor, addigra már Tarsó Csaba levele is megérkezett, is volt. Akkor ahelyett, hogy megpróbálna megoldást találni arra, hogy hogyan maradjon meg a kisbefektetőknek minél több pénz, igen, ahelyett a rendszer gyors összeomlását okozza azért, hogy kivonja a milliárdokat. Azért szögezzünk le valamit. Mind a Budakesnél, ami egy könnyebb helyzet volt, nem volumenét tekintve, hanem azért, mert a Budakesnél az emberek, akik érintve voltak a Budakes botrány által, azoknak a 90-valahány százaléka, az nem mind befektető volt érintett, tehát nem hazárdízozott kvázi egy nagyobb hozam reményében, hanem betétkezelő volt a Budakes mögött álló volt takarékszövetkezetekben, azóta bank alakult három vagy négy bankban. Ezeknek a betétjét az OBA, az Országos Befektetés Biztonsági Alap, vagy Védelmi Alap biztosította ugye 100 000 euróig 30 millió forintig. A Budakestnél lévő befektetőket pedig a BEVA 6 millió forint értékig biztosította. Ezek egyébként már kifizetésre is kerültek. Tehát a Budakest és a mögötte lévő bankcsoport kárvalótjainak 97%-a, tegnap még csak 95%-a már teljes egészében megkapta a kártérítését. Ezzel szemben a Questornál
Ugye az OBA nem jöhetett szóba, mert itt mindenki befektető volt, és senki sem betétkezelő, ezért itt csak a BEVA tud helytállni. A jegybanknak van egy olyan felvetése, hogy az itt lévő befektetésekre is terjedjen ki a BEVA hatája 6 millió forintig. A kormány támogatja ezt. Erről a BEVA-nak kell döntenie. A Questornál lévő befektetések arányát, ha tekintjük, a Questornál lévő 30-32 ezer károsultból 22 ezeret egyből kártalanítana ez a lépés. A BEVA döntése kell. Jogos a szakma részéről az a felvetés is, hogy mivel a BEVA pénze a többi pénzintézet pénze, miért a tisztességesen működő vállalkozások fizessék meg azt, hogy valaki csalt, sőt alig, ha nem, bűncselekményt követett. Hát jogos lenne ez a felvetés, csak azt kérdezem, hogy ezt a felvetést például a Budakesnél miért nem mondták? Ugyanez az állítás igaz, hogy az ott lévő, tehát az OBA-ban lévő pénz, a többi pénzintézet, csak hogy nem volt annyi pénz benne. És a jegybanknak kellett 103 milliárdot kölcsön adnia, amit majd törlesztenek ezek a pénzintézetek. A jegybank állt helyt. De mivel a jegybank ezt kölcsönként tette, ezért igen, végső soron a pénzintézeteknek kell finanszírozni ezt a hitelt. Végső soron, igen, de most kellett volna finanszírozniuk, mert ez a törvény. Ráadásul a Budakes kapcsán érintett önkormányzatokat az állam segítette ki, hogy a közfoglalkoztatottak, a közigazgatásban dolgozók, a segélyt és támogatást kapók hozzájussanak a pénzükhöz. Azért ne üljünk már fordítva a lovon, hogy a pénzpiacon dolgozók számon kérik ezt az államon, pénzpiacon dolgozók okozták ezeket a helyzeteket. Nem azok okozták, akik tisztességesen működtek. Most mondta az előbb, hogy tudtak róla. Én azt mondtam, lépéseket? Hogy szakmai körökben volt egy ilyen vélekedés, hogy valami nem lehet akkor rendben a Questornál. Ez nem azt jelenti, hogy nekik volt, kellett Budapest volna. Budapest kapcsán nem volt ilyen vélekedés? De a Budapest kapcsán is volt állítólag ilyen vélekedés. És a Hungária értékpapír ZRT kapcsán nem volt ilyen vélekedés? Erről kevésbé lehetett eddig olvasni, de elképzelhető, hogy itt is volt. De ez nem jelenti azt, hogy a versenytársak felelőssége, ha a felügyeleti rendszer nem működik rendesen, hogyha de az állam nem tudja megakadályozni. Mi alapján mondjuk arról a felügyeleti rendszerről, amely felügyeleti rendszer az összevonás előtt kiadta a Budakesnek azt a papírt, hogy minden rendben van, az összevonás után, amikor letelt az 5 év és újra vizsgálni kellett, egyből megbuktak. Erről a felügyeletről mondjuk? Arról a felügyeletről mondjuk, ami mind a Budakesnél, mind a Questornál bebuktatta ezt a dolgot, a Hungária értékpapírnál bebuktatta ezt a dolgot. Az állampolgárok és a tisztességesen működő pénzügyi szereplők is azért fizetnek különféle formákban adót, hogy az állam biztonságosan működtesse a pénzügyi felügyeleti rendszer, és ekkora összeomlás ne következhessen be, hogy éveken keresztül ne lehessen elcsalni. De ekkora megvan az állam. Elég régóta kormányon vannak ahhoz, hogyha ez a rendszer nem működött megfelelően ezt megelőzően, akkor ezt már korrigálhatták volna. Igen, de a bármilyen furcsa és szokatlan lesz, a kormányban dolgozók számára is 24 órából áll egy nap. A pénzügyi rendszernek az átalakítása, a pénzügyi rendszernek az átvilágítása, a pénzügyi rendszer hát furcsa és visszás dolgainak a rendbetétele az 4 éve folyik. Az előbb felsoroltam. Sokkal nagyobb problémát okoztak volna a bankok. Sokkal nagyobb problémát okoztak volna a takarékszövetkezetek. Ezeket már helyre rakta a kormány, és kialakította azt a rendszert, amely rendszerben ezek a dolgok nem fordulhatnak elő. Illetve a BEVA tavaly is 120 milliárd forint értékben kellett, hogy helytálljon más bedőlt pénzügyi vállalkozások de után. Nem a banki és nem a takarékszövetkezeti integrációban résztvevők után, hanem akik kimaradtak a takarékszövetkezeti integrációból. 11 volt takarékszövetkezet maradt ki a takarékszövetkezeti integrációból, akkor mindenki fújolta a kormányt. Senkivel nincsen probléma, aki az integrációban van, a 11-ből már 9 dölt be azóta. Bedőlt például a Fidesztől szintén nem távoli Töröcskei István Széchenyi bankja is, most látjuk, mi történik a broker cégekkel. Tehát, hogyha az volt a kormányzati szándék, amit Orbán Viktor is többször korábban elmondott, hogy minél nagyobb arányú legyen a magyar tulajdon a pénzügyi rendszerben, akkor nem kifejezetten ez iránt sikerült bizalmat építeni az elmúlt időszakban, hiszen az állampolgárok ehhez képest azt látják, hogy magyar tulajdonú szereplőkkel van baj. Magyar tulajdonban is vannak olyan szereplők, akik nem megfelelően, illetve nem használják és nem alkalmazzák a törvény adta kereteket, akik visszaélnek ezeket a dolgokat. Csak a magyar tulajdonú szereplőket kellett hát azért óvatos lennék ebben, én emlékszem arra, sőt most az újságban olvastam, hogy a Raiffeisen milyen mínuszokkal számol, emlékszem arra, hogy de nem tudok róla, hogy a BEVA-nak kéne kártalanítani azokat, akiknek de emlékszem arra, hogy a 2008-as válság kirobbanásakor nem véletlenül rendelt el egyébként az APSZÁF, amely PSZÁF, hát finoman szólva, hát lehetővé tette a Budakest további működését, azt, hogy 10 napra felfüggesszék az ingatlan portfólióval és az ingatlan befektetése foglalkozó alapok működését. De visszatérve azért, azt azért szeretném megjegyezni, hogy
Amikor az ellenzék számon kéri azt, hogy miért mondunk szocialistákhoz köthető problémákat ezekkel a brókercégekkel kapcsolatban, akkor szeretném azt, hogy az a kettős mérce ne érvényesüljön, hogy mondjuk Töröcskei úrral kapcsolatban Fidesz közelít definiálunk, és mondjuk Erős Jánossal kapcsolatban nem szocialista közelít, vagy Gyurcsány, vagy Bajnai közeli ember definiálunk. De önök kezdték egyébként ezt, hogy szocialista... Bocsánat, azért, mert van alapja annak, hogy az, hogy 17 milliárdot odaadtak, az mind a mai napig vesztesége az államnak, minden adófizetőnek. A jelenlegi kormánytól nem került a Questorhoz olyan pénz, ami vesztesége lenne az adófizetőknek. A szocialisták 17 milliárdot kártyáztak el ott. Hát, hogy mi lesz a Questor ügynek a vége, és még mire derül fény, azt meglátjuk a következő időszakban. Én azt hiszem, hogy ez azért így is elég kínos, minimum magyarázkodásra kényszerülnek ebben az ügyben, és közben jön április 12-én a tapolcai választás. Én meg fordítva gondolom ezt. Én azt gondolom, hogy mindenkinek, aki kárvallotja a Questor ügynek, ez egy nagyon szomorú és tragikus ügy. A kormány megtesz mindent a maga mozgás terén belül. Említettem azt, hogy támogatja a jegybank javaslatát, a bevától függ az, hogy ezek a befektetők, ezeknek a kis befektetőknek minden nagyobb része kártalanításra kerüljön. De azt azért világosan kell látni, hogy a kormány ezen a területen pont a jogszabályi környezetektől indítatva sem a felügyelet tekintetében, sem a kártalanítás tekintetében nem rendelkezik érdemi mozgástérrel. Ebben a közhangulatban Orbán Viktor le fog menni Tapolcára személyesen kampányolni? Ezt nem tudom, ez egy pártügy. Tapolcán minden esetre egyelőre az előzetes felmérések, az előzetes elemzések alapján nem áll kifejezetten jól a Fidesz, meglepően jól áll a Jobbik, és a Jobbik előre... És sehogy nem állnak a szocialisták, ha jól láttam. És a Jobbik előre törésével foglalkozott Balogh Zoltán emberi erőforrás miniszter is egy minapi interjújában, ahol szintén a fölötti örömének adott hangot, hogy sehol nem állnak a szocialisták. A Jobbik előre törésével kapcsolatban... Én tárgyalagosan megígyeztem, nem kívánok se örömet, se más mondani. A kormány minden magyar állampolgárnak a kormánya, nem baloldali és nem jobboldali állampolgároké. Akkor ön ezt csak megjegyezte, ő viszont kifejezetten örömének adott. Mert ő pártpolitikus és a Fidesz elnökségének is tagja, úgyhogy ebben a mondjuk ezt ebben a formában nyugodtan tehette. És egyébként miniszter, inkább mint pártpolitikus talán. Hát sokféleképpen mondhat véleményt, de önálló politikai aktor, míg a kormányzatot kommunikációt irányító ember, adott esetben én, az mindig a kormány véleményét kell úgy képviselni. Minden esetre azt mondta Balogh Zoltán, ha pontosan idézhetem, hogy ha összeadjuk a Jobbik eredményeit és a miénket, és azt összehasonlítjuk azzal, ami 10 évvel ezelőtt volt Magyarországon, akkor hatalmas változást látunk, valódi jobboldali fordulatot. Nyilván sokaknál már ez kivette a biztosítékot, hogy a Jobbik eredményeit össze kéne adni a Fideszével, ahhoz, hogy a jobb oldal sikerét lássuk, de ő azt is mondja persze, hogy a Jobbik megerősödése nem siker, azt mondja, hogy az a mi bírálatunk. De ez nem erről szól ez az idézet, tehát nem azt mondta Balogh Zoltán, hogy ha összeadjuk, az a Fidesz sikere. Azt mondta, hogy ez a jobb oldal sikere, de aztán hozzátette, van, hogy persze a Jobbik előretörése, van. Az bírálat és a kormány bírálata, ha így jól értem. Van. Hiszen azt világosan lehet látni ugyanezeknek a közvélemény kutatásoknak a háttérábráiból, hogy a Jobbik szavazóbázis olyan jelentős része volt szocialista szavazó. Amikor Balogh Zoltán azt mondja, hogy a mi bírálatunk, akkor nem a szocialistákra gondol, hanem önökre. Igen, de azt is világosan kell látni, hogy az elmúlt mondjuk 15 év magyar politikai életben, a politikai életben résztvevő szavazókban kialakított olyan típusú attitűdöket, amiknél az elvándorlás hamarabb elképzelhető a korábbi szavazóbázistól, mint a valakivel szemben megfogalmazott ellenérzésnek a feloldása. Tehát szocialista szavazóként azokban a szavazókban kialakult egy egyértelmű Fidesz ellenesség, és ezért a Jobbiknál találták meg a megoldást. Tehát ha jól értem összefoglalva a beszélgetésünket, akkor ön szerint a kormány oldalnak, kormányzati szereplőknek, vagy a Fidesz vezetésének nincsen felelőssége se abban, hogy a Questor ügy oda juthatott ahova, se abban, hogy a Jobbik előre tört a választási... Tehát, szerintem válaszuk külön a két dolgot. A Questor ügyben a kormány azt a lépést tette meg, amit egy felelős kormánynak meg kell tennie. Nem a Questor ügyben tette meg, hanem egy átláthatatlan bizonyos pénzpiac. Nincs, személyi következmények is ebből kifolyólag gondolom nem felelősség lesznek. Nyilvánvalóan van. Az összes gazembert le kell csukni. De kormány oldalon felelősség nincs. De ne haragudjon, mi köze a kormánynak ez a szabályozáshoz? Én csak össze szeretném foglalni, hogy ön azt mondja, hogy nem volt felelősség a Questor ügyben sem, és nincs felelősség kormány oldalon a Jobbik előretöréséért sem. Én arra emlékszem, hogy amikor a kormány mondjuk 2011-ben akár csak egy mondat elejéig kritizálni próbálta, nem is mondom azt, hogy merte, kritizálni próbálta a Simor András vezeti jegybankot,
akkor a teljes ellenzék és a magyar média egy része egyben hördült föl, hogy ez a jegybanki függetlenséget sérti. És most arról kérdez engem, hogy a kormánynak van-e álláspontja avval kapcsolatban, hogy a jegybank vagy a vele együtt lévő PSZÁF az tulajdonképpen hogyan végezte nem, a nem, én most sokkal általánosabban tettem fel a kérdést, de ha így gondolja, akkor nyugodtan helyben nem, is hagyhatja, gondolom, hogy a kormányzatnak semmilyen vonatkozásban, semmilyen felelőssége nincsen. Azt gondolom, hogy se Questor ügyben, se a kormányzatnak a brókerügyekben semmilyen felelőssége nincsen. A választásokkal kapcsolatban meg azt gondolom, hogy nagyon helyes, hogy egy kormány időközi vagy bármilyen választások szempontjait nem rendeli fölé a kormányzati döntéshozatali szempontoknak. Egy kormány közép és hosszú távon egy országnak és egy nemzetnek a jövőjét építi. Nem pillanatnyi haszonszerzés jellemzi. Én értem az ellenzéket, hogy miért nem értik ezt, mert amikor kormányon voltak, nem ezt gyakorolták. Köszönöm szépen, hogy eljött. Én is köszönöm.